És a végére becsúsztam. De jó levezetés volt. Sziasztok, folytatjuk Szibériát. Hát, na jó, mindegy. Hagyjuk. Na, valahol ott hagytuk abban, hogy... Jártam, fél órás késésért, bocs mindenkitől, aki várt, de szerintem senki nem várt, úgyhogy tök mindegy. Volt egy kis elintézni való, nem az át kell nyomni, hanem a B-t, és ezért most értem haza nemrég. Na, ott hagytuk abba ugye, hogy megtudtuk, hogy Dana folytatta, vagy lehetőség szerint, elméletileg, ki tudja, folytatta a Zeneakadémián a tanulmányait, ezáltal a Zeneakadémián, ami itt van a virágkerületben, valószínűleg van nyoma. Álmosak vagyunk. Ez a mi mocink, de jó. Aha. Igen, ezt szerintem ezzel loptunk meg onnan a bányából. Szép. Mármint olyan, amilyen második világháborús, gondolom. Az mi az? I hope Oscar's okay, wherever he is. I'm not abandoning him. I just need to find him. Nem hagyjuk el, meg kell találni. Lefelé. Ó, le tudok menni. Akkor várjunk csak, nézzük már itt körbe. Hát ha van valami achievement. Achi. Nem? Itt is le tudunk menni. Menjél már. De menő. Ez itt semmi. Egy kapu. Az mi az? Mintha valami izé lenne, egy ilyen központi tér. De nem az, ahol Dana játszott szerintem. Az máshogy nézett ki. Itt megint csak benéz. Aha, megint csak benéz. Szóval nem ez az, ahol a zombora volt. Mert az kicsit máshogy nézett ki. Ez itt semmi. Hát jó. Wow. Kapu. Itt lent kapu. Hát akkor ez itt semmi. Na mindegy, legalább körbenéztünk. Hopp. Ezt már megnéztük. Na nézzük. Megvan. Meg kell. Closed. It's late. Frau Wagner must have gone to bed. Igen, valószínűleg már késő van. Ez micsoda? I Telefon. beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. Call me for the sake of what's left of our friendship. There's no point. It's too late, Olivia.
Ja igen, Olivia volt az ugye, aki lelépett a... Nem is tudom, azt hiszem férjünkkel. Még ugye az első rész végén. Itt valamit csekkolni kell ugye az összes dolgot, vagy mit kell itt csinálni, hogy... Search locations. Iron Taiga. Ugye innen jöttünk. Baltajár. Nagyon menő az a billentyűzet, ez tetszik. Jó hely lehet. Pákhen. Ezt már megnéztük. Egyszer 100 000 lakosú. Go back. Open mailbox. There must be 3 years worth of megvan. emails I haven't read here. Better do some cleaning up. Ah, that's better. Search people. Organization. Origin expedíció. Na nézzük. Nothing relevant. The Semmi. expedition mustn't have led to any major breakthrough, I guess. A Zeneakadémia. Az még fontos lehet. De hosszú szöveg. Hát ha van valami utalás arra, hogy hol van. A főtéren van. Jó. Ó. Ja, hogy ez ennek a logója, ennek a barna árnyéknak, hogy nevezzem magyarul, nem tudom. Igen, hát ez a fasiszta nézeteket valló, nem is tudom mi. Szerintem így hívják ebben a játékban a nácikat, de nem baj. Valószínűleg azért, hogy ne legyen belőle probléma. It's a sehol shame sem. that Demoiselle Lenny is so modest about having been a member of the Resistance. She's a true hero. Egy igazi hős. Ezt meghagyjuk magyarosításra. Project No result about Danát. Dana. She probably never got famous. Valószínűleg sose lett híres. Huh. Junta. Junta. Demoiselle Lenny told me a lot about her. But was she some kind of spy? Filmkészítő és fotós. 1930-as. Influencer volt. Collaborating with the Bronze Shadow. Utána meg a szövetségeseknek szövetségi szolgálatoknak dolgozott, kifejezetten a briteknek. Juntával vigyázni kell, ki tudja, hogy ki és mit csinál. Jó. Ó, megvan. Mindenre rákerestünk. Leave. The more I discover about Dana, the more I get the feeling I'm only scratching the surface of Vaughan's history. Oh, but hey, let's call it a day. I really should go to bed now. Not a soul here. Not surprising, given the time. Azért mindig nem lehet megnézni. Nem? Na jó. Melyik volt a mi szobánk ez, ugye?
Hé, az ott micsoda? Colonel Blake. Vaughan Institute. Institute for Forensic Science and Medicine. Charming. Colonel Blake. PT. Tudtam, hogy köze van a játéknak a Silent Hill-nek. Jó. Be lehet nézni az ajtó alatt? Semmi. Nicht stören. Do not disturb. Well, all right then. Akkor azt elviszem. Nem. Hát jó. Hol? Kolonelzék. Tábornok. Kell csinálni borítóképeket. Na. Kétet még nem láttuk ilyen hétköznapian eddig. Messze van ez a... Aktiváld a melodit. Ez Billy-el is. Nem. Nem. Kicsit ismerős a dallam. USA, New Jersey, 1983, tele. Hova lyukadunk? Gyerekkorunk? Ez valami gyerekkori emlék lesz. Kicsi Kate. Is that you, Katie? Yes, Mom! I mean, who else can it be? Nagyon jó, tetszik. Mi ez? Richard Walker. Te ki vagy? Last time it took Mom days to find the strength to open it. Another letter for Dad. Ja. Apukánknak egy levél jött. Meg kell találni a zenedobozt. Ott van. Várjátok. Nem tudom megnézni most a izét. Ja nem, ez nem az. Classic novel. Valamit találtunk. A Varázshegy. Grandpa and Grandma from New York gave it to me for my last birthday. I really ought to read it, or at least dog-ear the pages so it looks like I did. Az ott mi az? Szerszámos láda? De mi vagy? Ez nem olvasom. A father, bla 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 bla. Szara. Szara?
Ez itt édesapánk halála után van? Ha jól értelmezem. Ez mi ez? The piano that Mom ordered will soon be here. I Ó, couldn't bring myself to tell her that I wanted a drum kit instead. mondjuk micsoda? Tehát, hogy két is kapott piánót? Ez több, mint összefüggés. Mom bought those again. Szara. Valker, bazd meg. Nem tudtam kiolvasni a nevét. Oké. Wow. I hope I get Wow. to travel around the world too when I grow up. Geo magazin. Hát ha. Hát ha jó lesz borítóképnek. Oh, hello, Munchkin. Hey, Mom. Hol van? Ja, ott van. Nem is láttam, hogy ott ül. Állj. Ott a zene. De azt mindjárt, először beszélgetünk mamival. Is everything okay, Katie? How are you doing with your homework, Munchkin? Nem igazán tudunk beszélgetni vele, mert mindig csak a leckéről kérdez. Itt van. Vegyük el, vagy folytassuk az először még exploráljunk még tovább, várjatok. Erre felé mi van? Aha, vannak itt még cuccok, amit meg lehet nézni. Például valamit volt, nem? Nem? Portrait of Papa. We haven't seen Grandpa and Grandma for a long time. A Mom said they'll nagyszülők. probably come over from New York on her birthday. Azt gondolom, ott jó, bal szélen. Meg az anyukánk, mert kb. Ugyanolyan ruhában van, mint most. Sőt. Találd meg a zenedobozt. Ez zenedoboz, hát ez nem zenedoboz. Na most vegyük el. Ez nem doboz, de zenél. Szóval félig zenedoboz. You forgot your music box. Be careful with that, please, Munchkin. És így megállt volna a levegőbe. De az nem fantasy. Honnan van? Where'd this come from? I already told you. Már Your mondta. grandma and grandpa gave it to me when I was little. A nagyszülőktől Doesn't kapta, look like amikor it's még from kicsi New York, volt. though. I don't know. Must have been in the family forever. I just love it. You've always liked it. Ever since you were little. Kiskorunk óta Will you give szerettük. it to me when I'm big? Maybe, if you're a good girl, when I get old. So when will that be then? Later, Katie.
Nem tudtam. Nem néztem a játékból semmit. De valószínűleg ez csak álmodja. Vagy nem tudom. But when? In a very, very long time, I guess. When I'll be gone. Hát... Lett elég öreg, hogy nekünk adja. Nézz a levélre. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time. Oh, give it a rest, Olivia. 2003. augusztus 40. Az mi volt? Na. What the hell? You want me to call you Olivia? Fine. I've survived worse criticism. I shouldn't put it off. I better call Olivia while I have the courage. Hát jó. Nem változott semmit a kép. Jó, akkor hívjuk föl. Még mindig ott a csomag. Who do you think you are, Olivia Foster? It's easy to judge and lecture me from New York. You know nothing about what I've gone through, of what I've had to endure since leaving Hans. Na, húzza föl magát. Ó, basszus, azt nem láttam, hogy van. Na mindegy. Foglald? Vagy mi? Nem, kicsöng. Kicsang. Hello? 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 Mr. Kenton, is that you? Who's there, please? Megkaptam a levelet, vagy én vagyok? It's me. Olivia, it's me, Kate. Kate? Gee, it's so weird to hear your voice after all these years. G. Az a Jesus. Got your Röviden. letter, Olivia. G. Kate, I sent it 2 years ago. I know, things have been complicated. Complicated. I see. And so when are you coming back to New York? You know, to visit your mother's grave? You know I can't come back, Olivia. I'm still wanted by the police over the sale of the Vorarlberg factory. Oh, I haven't forgotten, believe me. If only you knew how much the accusations hurt your mother. Visits from the police, the requisitions, and just when she was diagnosed, too. And yet the poor woman never stopped hoping that her daughter would come back one day. Or at least call to help her in her final days. I don't have to justify myself to you, Olivia, or to anyone else. Kate, Okay, listen to me. I thought you had plenty of time to think about how you abandoned all of us. Me, your mother, Dan, or even that poor Mr. Kenton. And maybe felt at least some remorse.
But I guess I was dreaming. All you do is keep chasing castles in the sky and ignore those who care about you. Megértem, mi vagy dühös. I get why you're mad. Do you think I'm not mad at myself? Well, I hope so. But there's nothing I can do now to change what happened. It's over, Olivia. All I have now is the woman in the painting. Oh, Kate. I should have known. And I should never have asked you to call me. De ő nem tud Goodbye, a Kate. I hope izéről. you find whatever it is you've been looking for these past 3 years. One thing's for sure, though. You wanted to be alone, and that's how you're gonna stay. Nem alakult túl jó ez a beszélgetés, de legalább a nagy nehezén túl vagyunk, legalább beszéltünk. Bár mondjuk igazából nem mi tehetünk arról, hogy nem voltunk, illetve hogy ilyen távol voltunk éveken át. Ugye be voltunk zárva egy munkatáborba. Illetve hát 2 be volt zárva egy munkatáborban, ahonnan nem mehet haza hétvégén. De jó az a lámpa. Tök jól néz ki. Dramaturgiailag ez egy jó kép, nem? De mindegy. Most már nem. Most már nem jó kép. A lámpára figyeltem túlságosan. Wow. Hát ha. Na? Délután 1 van. Nem hiszem. Okay, let's go, kiddo. Another day, another page. A new day in Vaughan. I must take the tram to that music academy where Dana Rose was a student in the 1930s. With a bit of luck, they'll have kept her records. Mennyi izénk nincs megcsinálva? Hogy van ez? 1, nem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 van eddig. És abból meg van csinálva 1, 2, 3, 4, 5, 5. Van egy olyan achievement, hogy a felét meg kell csinálni a másodlagos céloknak. Azért nézem. Ez mi ez? Ja, izék. De menő, most ha itt több képet csinálok, akkor itt több is látszódik. Mondjuk azt kihagytam, hogy volt egy olyan achievement, hogy az összes pontról kell fényképet csinálni, és akkor lehet, hogy az idáig ér. Ebből semmi jó nincs. Na menjünk. Beszéljünk Frau Wagnerrel, mert az achievement. Nem? Demoiselle Lenny told me the Music Academy is near the musical square. Maybe Frau Wagner can tell me more. Arról is megkérdezzük. Hú, az asztal is de jól néz ki.
Jó Hello, Miss reggelt! Walker. Miss Walker, did you sleep all right? Fine, thanks. Now, is there anything you need? Aha. Kezdjük. Everything seems to link the person I'm looking for with the Second World War and the rise of the Brown Shadow. Terrible times were those, my dear. Especially when Wagen was occupied after the annexation of Ostertal. Thank God I was born just after the liberation. I see. But I guess you had to grow up with the after effects of those events. After Effects. Oh yes, dear. There was a kind of conspiracy of silence where everyone suspected each other, even their close friends. Did any of them collaborate with the enemy? And if so, was it through like-mindedness or simple cowardice? Were they responsible in one way or another for the arrest or death of a family member? I must have been awful. A terrible time, really. Well, the Szörnyű person idék I'm looking voltak. for is from the same generation. You'll just have to hope she managed to survive the madness then. Menekültekről beszélgessünk még? Vagy a... I went to the Zilberspiegel refuge yesterday. Ja, nem menekült, az maga a menedék. I won't disagree with that, Miss Walker. Those mountains are the pride of the town, just like old Lenny. Lenny is highly respected in Wagen because she was a resistance fighter during World War II, right? Well, I heard about it when I was at the refuge. Tehát Lenny egy nagy szabadságharcos volt. Lenny Renner might be a grumpy old spinster, but to us she's still a heroine. Pity the same can't be said of her father, though. Heroin. Still, everyone has their cross to bear, as they say. What do you mean? Mindenkinek megvan a maga No point keresztje. gossip mongering. The war was a dark time in Wagen for everyone, see? Best not stir up old memories. Hát jó, akkor most már a I'd Zene like to go to Akadémia. the Music Academy. Can you tell me how to get there? You just need to take the tram northbound to the musical square. Northbound. Is there anything I should know about the academy? To tell the truth, it's a little glum nowadays. Especially when you think it was once the jewel of the town, where students came from all over the world to perform on the musical square. Annó a város ékszere volt, de úgy látom, hogy mostanában, hogy nem annyira. Through lack of students and means. Well, I guess I Kiváló. should get going. Puk, puk, puk. Thank you for your time, Frau Wagner. Feel free to ask Jó, if you aha. have any more questions. Még stören. Na jó, az is megvan. Akkor esedékes, hogy a fele meg lesz a dolgoknak. És nem lehet ránézni a csatorna tetőre? Ez még mindig ugyanaz a moci. Tehát azt mondta, a falnak. Azt mondta Frau Wagner, hogy a villamossal kell menni Northboundba. Ami Centrum Musicplatz. Ott van. Wow. Itt még lesznek ilyen helyek? És ez miért van pipálva? Guest house. Van itt egy. A többi helyre már nem tudunk menni, úgyhogy... Stressful night.
Stresses este, nem tudok beszélni. Sem. Blumenviertel. Hát ha. Ez a villamos ebben a városban mindenfelé megy. Wagen villamos. Ez megint ilyen töltőképernyő lesz? Hát, Immobilien. Ingatlanos. Hát ezek a budapestiek, ezek nagyon jó zenét csináltak, illetve hogy nagyon szépen játszották föl. Menő ez a villamos. Ó, itt kezdtünk, nem? De... Mindenki egyelő csörög. Arra nem tudok menni. Ott az újságos még mindig. Csak itt nem tudom megnézni a képeslapokat. Bocs, nem akartam zavarni. Take 5. De menő! Az egyik tökre tetszik. Hát csináltam egy ilyen képet, hogy így kéne. Egy másikat. És akkor van egy Danás képünk, 1936-ból. Meg most van egy modern. Micsoda pulcsik. Micsoda? Ott van Oscar. Put me down! Oscar? Bet you can't catch it! Don't you dare! Put it down! Right now! Alright then. Oscar! Megtalálták Oscart, a hülye gyerekek. Are you alright? I had a bit of a bumpy ride, but I am glad to see you, Kate Walker. Oscar, oh, I've missed you so much. I say, this display of emotion is most unreasonable, Kate Walker. I do hope you don't plan such profusion every time I change bodies. It's just that I've been worrying about you. Where were you, Oscar? Well, the mechanical instinct of my host took me for a ride, all across town. It took me the whole night to tame it, and that's when I bumped into those little rascals. Yeah, lucky I was in the area, huh?
Quite. So, Kate Walker, Yeah. what has happened since we parted at the Balaton River? Maybe we should just sit down for a second, Oscar. This might take a while. Az emlékfal, itt voltunk ugyan, itt ücsörgött az a nő, akivel nem tudtuk beszélni. Na, mondjuk érdekes, hogy arra indultunk el, de nem baj. You must think I'm crazy, huh? Running after that girl, Dana, who must have died ages ago. Szerintem nem halt meg. You know I have difficulty understanding illogical thought patterns. But in the end, what I do understand is that you need to find her. Is that correct, Kate Walker? Yes. Így van. That is correct, Oscar. I'm Levágta. glad you're taking it so well. I don't see any fundamental Virverden difference oit, between niks crossing Europe vergessen. in search of mammoths, traveling on Nem fogunk ostriches in an elfelejteni. irradiated zone, or following your double. These are not things an automaton such as I take into consideration. Any other thoughts, Oscar? Back together I again. could ask you where we are heading, but truth be told, Amúgy egyébként it doesn't rájöttem, really hogy az én matter. fejem tök I rossz will helyen follow van. you wherever you lead, and for as long as you Mert require my igazából services, itt vannak valahol a that's what an küldetések, automaton does. ahol a pont a fejem van. Thank you, Oscar. Oh Köszi. dear. I hope you're not going to become physical, are you? No, I was just going to give you a pat on the back. I would rather you refrain from having such thoughts. I am not a dog, you know. Whatever next? Anyway, we'd better get going, Oscar. And you'd better keep out of sight. Oh dear. I don't suppose I have any choice. Na, megvan Oscar, jól van. Biztos, hogy sok feladatunk lesz vele. Beleraktuk a tatyóba? I'm so glad he's back. Would you mind using a bigger bag in the future? Oscar Mark 3. Ez a harmadik Oscar. Nagyon más nem tudunk vele csinálni. Jó van. Is it really necessary for me to be shut up in here, Kate Walker? Sorry, Oscar, but I don't want to run the risk of losing you again. Na mutasd csak. Itt például nincs rajta senkinek a neve. Victims of the genocide committed by the fascists during the Second World War. Oh, so many deaths. I hope Dana made it through. Bullet holes. The brown shadow must have shot people dead here. How horrible. Én itt nem látom a nevét. Koher, Duer, Fulgan, Wood, Vigge, Bo, Catherine, Peter, Sebastian, Daniel, Beraf, Lovi, Brig. Jó, akkor ő itt nincsen. Jó. Itt volt az a bolt. DR. Ha. Teljesítményt értem el. Dana Rose. Bizonyám. Mondjuk azt nem tudom, vagy... Ja, de tudjuk a teljes nevét, igen. Oké, amúgy mi a küldetés? Introspection before you go to the academy, igen, és go to the music academy.
Az introspection az nem, amikor így leül, és gondolkodik. Ó, de szép csúnya kulcsik. Az mi ez a hang? De menő. Introspection. Az micsoda? Mit kell introspectionölni? Le kell ülni valahova? Enter. Ez micsoda? Basszus, ez ami a rohadt életben azt hittem, hogy az szembe van. Na mindegy, ez is megmarad a magyarításos végigjátszásra. Ez micsoda? Kilakoltatási endiction? Az nem kilakoltatás, hanem az azért. De az lesz. Failure to pay rent due. Nem lett fizetve a mi ez magyarul? A bérlési díj. ...2005. június 15-e és 2005. október 15-e között, vagy micsoda? És szeptember 15. Mayor of Vagy. All these letters. They look like letters of formal notice. They probably haven't been paying the bills for some time. Ja, hogy oda van írva, igen, nem fizették. Menő az a fal. Nagyon jó, tök jó. Látszik, hogy a játékkészítők most már So that's odafigyeltek a the famous dizájnra. Vaughan Music Academy? Hát elég Not what I was szar. expecting. Az ott egy tuba? Nem, az nem egy tuba. Az egy... nem is tudom mi. Mennyi régi dobozkacat. Pont az kell nekem. Várj, nem tudok számot. Ah, It looks like the rector is desperate to reduce the costs of running the academy. for emergency use only. This is not a public phone. Jól van. Jól van, na nyugalom. Guten Tag! What now? Jézusom. If you're from the council, you can come back when I'm not so busy. Oh, sorry, you startled me. Rektor. Ja. Now what do you want? Council minion? I'm not from the council. I'm just a visitor here. I came because I was hoping to look at the file of a student from the 1930s. Oh. I'm sorry, It's just that I haven't time for digging up old files from 70 years ago. I have way too much to do here, you understand. I can tell you're a little overwhelmed. Where's the rest of the staff? Or maybe a student could show me. You are standing in front of the rector and the only employee of this academy. Hát csak ő maradt az egyetlen Maximilian alkalmazott. Mahler, and it falls upon me to manage everything on the premises. The maintenance
the archiving, and the lot before we close next month. So, if you don't mind... I'm very sorry to hear that the Academy is closing, and I can see you're extremely busy, but I've come such a long way to see it. I'd be so grateful if you could locate it. It's really important to me. And so is this place important to me, too. And I would love to hear the mechanical orchestra play one last time before the Academy closes. Ez tiszta olyan, mint a... Alas, I can't, can I? Az első részben volt az, amikor ugye Unless what? az egyetemvezetőket meg kell csinálniuk azt a izét. Az egyetem előtti zene pavilont, vagy nem is tudom. Very well. All right then. So if I get the mechanical orchestra going, you'll get me that file, right? Oh, of course, Fraulein. Of course. Okay, I'll give it a try. Believe it or not, I have seen mechanisms like the one on the square before. Well, in that case, I promise to give you the file in return for your services. Thanks. But I must warn you that the square has undergone some transformations over the years, and some parts of the mechanism may be difficult to get to. Don't worry, I'll make myself thin and slide between the cracks. You'll find some of them scattered around the square, and some of the others you'll find in the clock tower. Now, if you'll excuse me for a second. What are you... Now, what is the name of that student you're interested in? Rose. Dana Rose. And what were the years she attended our illustrious academy? In the 30s. 1937, to be precise. Oh. And here it is. And here you will find the annual inspection reports of the mechanisms by Frau Beckmann. Frau Beckmann? She was the rectoress of the academy during the years you spoke of. These are from 1937. I have a marvelous memory regarding archives. This is why I have chosen Frau Beckmann's, because there's something in here regarding that Edna Droz you spoke of. Dana Rose. Quite. You will also find some sheet music with annotations. This is the Hymn of Wagen, which you must play on the piano on the square in order to activate the Orchestra of Automations. Once you have fixed the mechanisms, of course. All right then, here you go. What are you waiting for? Hogy beállt? Na, ott is. Take. This sheet music corresponds to the piano part for the Hymn of Wagen. Someone's added annotations. They could help me play the hymn on the piano on the square, like the rector asked me to. Okay. Van rajta valami javítás, vagy nem is tudom. Vannak rajta javítások, kiegészítések, amitől jól lehet lejátszani. Ó, mi a franc? I wonder what it's supposed to represent. Hát ez eddig nekem sem mond sokat. Pöty. Memo. Oké. Lassan kávét kell hozni. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. Okay. Itt van valami. 2.
Music Academy Inspection Report, October 12th, 1937. 1937. október I was due to 12. inspect the musical mechanisms that enable students to give a public display of their talent and enable us to showcase the quality of our teaching to the people of our beautiful town. Tetszik a játék, hát nem is tudom mi, rendezése? Lehet ezt mondani rendezésnek, ahogy így átmennek így a történeteken így szépen. Like every year, I needed a volunteer from our students to help me during the inspection, and this year's choice was obvious. I'm fine, really. Well, you're looking off color, darling, and on edge. No, it's just that I haven't heard from Leon since he left with the Origin expedition from Kantar. And also, Well, we've got company. You'll tell me later, Dana, darling. Meantime, be good and stay safe. You too, Junta. Leonról nem kaptunk információt azóta, mióta elment Is everything all right? a expedícióra. You look under the weather. We don't want one of our best and brightest to fall ill now, do we? Hozzuk föl Leon, vagy minimálj. Ez micsoda? Mármint, hogy tudom, hogy mi az, csak itt most... hozzuk föl. I'm just a little worried, that's all. About a friend who has left on a long voyage. Long voyage. And who was that lady? Just a friend I met this summer. You do keep some surprising company, Fraulein Rose. Anyway, I have something for you that will take your mind off things. Igen. Would it interest you to see the mechanisms that enabled you to perform so brilliantly here last spring? That would be wonderful. Good. Come and join me at the kiosk when you have a moment. But don't be too long, though. Beszéljünk Frau Bachmannval. Körbe tudok itt nézni? Gilbert autós iskola. Tök jól néz ki a hely, nagyon bejön. Na jó. Hol lett Frau Bachmann? Itt van az a gépezet. Not the most enjoyable day of the year, but someone's got to do it. Nézzétek, ez volt az a gépezet. Basszus, és ott egy másik. Kettő van. Oh, good grief. It's gonna take me all day long to clean that lot up. Introspection. Basszus, erről lekéstem. Na, ezt kellett volna csinálni, mielőtt bevegyünk. I can hardly believe I held my concert here just 6 months ago. 6 months. Seems like a lifetime. Ja, hogy ez utána van. Tehát ahogy kezdődött a játék, ezután van, illetve azután vagyunk most 6 It would be so hónappal. good if you were here now. I love receiving his letters since he left to Baltear with the Origin expedition. The way he described Kantar, the capital, made it sound like a city from a dream. We've said so much on paper, and I love to read between the lines. But since the expedition left Kantar for the mountains, no news. I just hope he's okay. Lehet, hogy őt találták meg, ugye ott a hegyen? Lesz olyan kép, ami jó izének. Másik snittet kérek. Másik snittet kérek. Ezt megpróbáljuk, hát ha jó lesz, de menjünk tovább.
Fraulein Rose, I'm waiting. Ja, megyek már. Hol van Frau Bachmann? Na, itt van a szerkezet. Ez volt a képem. És ott ilyen... Középen ketyeg valami, vannak vigyók, meg forgóteker... basszus. Hosszú lesz a nap. Itt van a mechanizmus. Come and see, Fraulein. Oké. Hát ha most megértjük, és akkor könnyebb lesz kéttel megcsinálni. Igen. Each mechanism housing for each musical automaton on the square is represented by one of these flags. Igen. Fascinating. Tehát a zászlók a automatonokat jelölik. Inspected by an academy maintenance man. In theory, they're all functional. But if you like, you can go and see these maintenance men on my behalf and fetch back their respective reports. You would be doing me a big favor, as I have to inspect the piano in the kiosk. And also, it will give you a chance to take a peek at each of the automaton mechanisms. Oké. Hát nagyon szépen köszönjük. Thank you. I'd be delighted. Now, take this. Ez mi ez? You'll need it to open the maintenance room that leads to the most impressive mechanism of all, that of the clock tower. Thank you, Frau Beckmann. Itt megint ugrálgatni kell. Do you have any questions before you go? Persze, megkérdezem Do you minden. know who built the mechanical orchestra? My father told me it didn't exist when he was young. They were built by a strange young French inventor by the name of Borrelberg some years ago. From what I heard, he was visiting Wagen while en route to the east, just after the huge fire that destroyed the town. He was moved by the legend of Vera Schönberg, that virtuoso who died in the fire, so he offered his talents to rebuild the city and create the mechanical orchestra. Ó, de szép. What happened to Vera Schönberg? My mother always says it's the saddest story. Szomorú And történet. she's right. You probably know that Vera Schönberg was Wagen's most famous musician at the beginning of the century. A század elején ő volt a But leghíresebb her legend zenésze was a truly városnak. born the night she performed a cello concerto right here on the square. It was also the night of the worst fire in Wagen's modern history. A legnagyobb tűz volt. And Frau Schönberg, she died in the fire, right? Ő meghalt ebben a tűzben, tehát hogy volt egy As well as all the other tűzvész a musicians and the városban, entire audience. They were surrounded by és ő itt flames, halt meg a téren. trapped on this square. How dreadful. Mert valami koncertre készült, jól But according értettem? to the legend, Vera Schönberg kept playing Wagen's hymn until the very end. She understood they were all doomed to die, and her music brought them peace of mind during their last moments. This automaton you played with last spring was created in her image as a final tribute. Aha. I Az had ő no idea. képére lett ez formálva, ez a Well, now you robot. know all about the legend Vera of Vera Schönberg. Schönberg. Was there something else, Fraulein Rose? Valami még volt. A pianino. Pianinóról tudsz When the mondani mechanical valamit? orchestra played along with me last spring, it was incredible. But how does it manage to play at the same tempo as the piano? It was almost like in a dream. Oh, it wasn't dream work, Fraulein, but clockwork. The piano is connected to the mechanism that you are going to inspect, and the hymn of Wagen played on the keys. That's what sets the rhythm and the intensity of the performance, and that's what triggers everything else. I'll go and see the maintenance team. Good. Thank you, Jó, Fraulein. most már menjünk dolgozni. Szóval itt megint ugrálgatás lesz. Tuti.
Nagyon menő. A maintenance room key. According to Frau Beckmann, it opens the maintenance room just next Az to the clock óratorony tower. melletti szobát nyitja. Igen, megint ugrándozunk. Marha jó. Jaj, talkolni tudunk vele. Igen, kéttel meg kell javítani az egészet. Danával meg csak megjavítgatni ezt a pár dolgot. Hol az óra? Ha erre lett volna. Ott van. Basszus. Ó. Most meg tudom nézni. Á, de jó lesz. The maintenance man said it was functional. I shouldn't touch it. Oké. Na itt vannak számok, meg bigyók, meg ezek is bigyók, meg zöld gomb, meg jó. Meg lehet nézni a másikat is most már? Aha, túloldalról. Vagy nem? Elnéztem valamit? You can tell, Frau Beckmann, this automaton still works correctly, but it's so filthy that it won't last long. It's gonna take me the whole day to give it a good clean if it's to get past winter. Oké. A másik is mond valami újat. So you're the one Frau Beckmann sent, are you? Igen. You can tell her there's no problem with this automaton. Just needs cleaning up and a bit of oiling. Have a gander at the mechanism if you like. Jó, tehát nincs bajuk, csak ki kell pucolni őket. Jó. De én ide akartam jönni. Inspect. Use. Ez az egy kulcsunk van, úgyhogy nagyon más nem lehet választani. Werkstattregeln. Egy baba fel. Hey, careful what you're doing here, right? Don't go and injure yourself or damage any of the material. Jól van, ne izguljál. The spare parts for the automatons on the square. Aha. Ez egy olyan, ami a téren van. Egy olyan ugye, ami ki. Looks like the rector was right, Oscar. I should be able to find the mechanisms he wants me to repair by following the circuit Danát described in the report. They would still need to be accessible to us today, Kate Walker. Glad to see you haven't lost any of your legendary optimism, my dear Oscar. Na. Elvileg akkor ugye, ez volt itt a... Igen, akkor... Várjunk. Menjünk föl. Itt van ez a bigyóka. Ez. Ez a 3 zászló. If the report is right, a flag is raised only when the corresponding mechanism is working. Too bad. It could have helped me find them. Ha szóval megjelennek itt a kis zászlócskák, hogyha a mechanizmus működik. Most egyik sincs fönt, úgyhogy tökre nem működik az egész. Read. Wegen der bevorstehenden Umstellung auf Computersteuerung. Igen. Tilos rajta játszani. Igen, jól értettem. Tehát, hogy a modernizálása, amíg a modernizálás el nem végeztetik, vagy nem is tudom, amíg meg nem csinálják a modernizálást, I can't open it like this. addig nem lehet használni. Looks like it's been mechanically sealed.
mechanikailag van lezárva. Volt valami. I don't think I'll be able to open it directly. Magától fog kinyílni ezek szerint. Szóval nem lehet használni, tilos, amíg meg nem csinálják úgy, hogy digitális legyen. Vagy nem tudom. Na. Akkor itt volt egy bigyó. Oh, bocs. Itt volt ez. Aha. Jó, azt nem tudjuk, hogy ez micsoda. An automaton musician. Looks exactly like Hans's style. Like at Bogstadt. És akkor meg tudjuk nézni szerintem most a másikat is. Ja, hogy ezzel kell kinyitni. Értem. Tehát akkor nem is tudjuk megnézni, amíg ki nem nyitjuk. Jó. Onnan jönnek elő a vigyó, akkor... Hogy voltunk? Elvileg... Akkor a szobának itt kell lennie valahol. Nem? Nem itt volt? Tisztára úgy emlékez. Ott lesz. Vagy ott? Vagy itt? Azt is, hogy ott lesz az ajtó. De nem itt? Hol volt az ajtó? Banyék? Menjünk vissza Rózzal. Menjünk ki. Szóval mindjárt visszajövünk. Ez hol van ez az ajtó? Itt a nő mögött. Nő mögötti épületnek a jobb oldalán. Hát itt most egy kávézó van. Looks locked. I can't go in. Aha! According to the report, we can access the clock tower mechanism through this building, in what today must be the back room. There is every indication that it is forbidden to the public, Kate Walker. Come on, Nagyon Kate, jó. gotta think out of the box. Nagyon jó. Régen itt volt ez a műhely, most valószínűleg a hátsó szobában van az a terület, ahonnan föl tudunk menni az óratoronyba. Na de, most, hogy bejöttünk egy kávézóba, elmegyek egy kávéért. Ha-ha-ha. Mindjárt jövök.